Erős, kopásálló anyagokból készített motoros kabát, most akciósan. Középen vízzáró cipzáros záródás. Protektoros megerősített részek alkaron, könnyéken és vállon. Két irányból nyitható szellőző nyílások a karon. 2 darab belső zseb a fontos holmiknak, kivehető termóvélés. Több praktikus külső zseb, mellkasnál nyitható szellőzőkkel. Derékbőségállítás a testre szabott motorozás élményéért. Protektor és fémvisszaverő panelek növelik a biztonságot. Hátul is kapott szellőzőt a jobb légáramlásért. Ráadásul nadrággal is összecipzerezhető. 54.900 forint helyett most 20% kedvezménnyel 43.920 forint. Gyere és próbáld fel! Már csak egy van belőle. Legyen a tiéd!